Majd én félpumpálok. Félpumpáljuk. Nincs pumpa. Majd mindjárt hozok. Na. Egy félsze nyújtál. Hova megyünk? Én nem megyek. Egy láda sér. Nem megyek. Te hülye, egy láda sér, annyit megér. Itt muszáj Nem megyek. Majd akkor, hogyha fél lesz pumpál a biciklim, akkor. Félpumpáljuk. Majd a fél lesz pumpál, akkor. Hozz a pékoid pumpát mindjárt. Majd akkor. Peti, hozz egy Addig nem Hozok. Addig nem megyek. Hozz egy pumpát. Addig nem megyek. Zuhanyodj. Addig nem megyek. Hozz a péko mindjárt egy pumpát. Addig nem megyek. Addig nem megyek. Legyen félpumpával, nem haza. Félpumpáljuk. Nem, addig nem megyek. Legyen félpumpával a biciklim. Nem érdekel. Még legyen félpumpával a biciklim. Sanya, vidd az abi halakat befelé. Legyen félpumpával a biciklim. Mindjárt hoz a péko egy izét. Nem érdekel, már is vegyél haza. Én? Vállagod meg a szabad, mert én hazavék. Na olyan, Mariuszti! Gyorsan ötvözet, hogy gyorsan. Ötvözet, gyorsan. Merülj alá! Merülj alá, Sanyám! Megtrenet és vágjátok be. Azért! A biciklim legyen Víz félpumpával. alatt, Sanyám, hallam. Merülj alá! Mi vagy te, bajom, búvártunk? Merülj alá! Na mi van? Víz, Sanyám. Sanyám! Merülj alá! Sanyám! Merülj alá! Nem, mondom, hogy nem. Megspérzett. Nem. Hagyd be. Lupickolj. Sanyám, merülj alá! Tudj neki, Sanyám. Fejre ugod neki. Ennyi vizet Várjál, mondok valamit. Ide a kamerába, Sanyika. A biciklimet pumpáljátok föl! Egy pumpálja, félrobbantjuk! A biciklimet pumpáljátok föl! Sanyika, ennyit nem bír a hangszóró, bazd meg. Föl lesz pumpálva a biciklim! Már viszi a hódos. Na már, vildosul van benne! De Sanyika, ne ordibálj, mert nem bírja a hangszóró, bazd meg. A biciklim föl lesz pumpálva! Föl lesz, fölpumpáljuk, hoz a Mikor? kompresszorral, hoz az utánfutót, Akkor fölpumpáljuk. gyere! Na, figyelj rá! Gyere! Merülj alá! Gyere! Innen néz. Lendül. Egy csizmában vagyok, baszd meg! Én már nem is üzennek. Nem csinálom. Nem, már végeztem.